Keresztényként és polgárjogi aktivistaként nagyon fontos dolog számomra az emberi jogok betartása. Iránban sajnos nincs meg ez a bánásmód. Ezt a tényt az ott élő ismerőseimtől tudom. Erősen korlátoznak több az országok területén élő kisebbségi vallást, mint például a keresztényeket vagy a bahályokat. Őket minden eszközzel üldözik. Nemrég például börtönbe zártak olyan tanárokat, akik azokat a diákokat oktatták, akiket vallási hovatartozásuk miatt zártak ki az egyetemről. Egyszerűen fogták a tanárokat és börtönbe zárták őket. Az emberi méltóság, az egyenjogúság és a szabad vallás gyakorlása minden egyes embernek alapvető joga. Istent szeretni mindenkinek szabadon jogában áll. Szeretet. Ez az én üzenetem.